Fél óra múlva kezdődik a meccs. Ja. Hallottad? Biztosan ezen macskák megint a tetőn ugrálnak. Azért minden esetre teszünk még egy kört. Jó, persze. Tiéd az első emelet, enyém az alaksor. 20 perc múlva a tévé előtt. Oké. Másodszor ejted el. Kussolj, mert szólok, ha beszélhetsz. Akkor az agycsaptok, hogy a süketportás meghallotta. Te se szólj be! Csináld már! Meg nem hiszem el! Mit csinálsz? Ugi már, mi a faszt idegeskedsz minden szarul? Sajnálom, bratyesz. Csak ki akartam próbálni. Te kurva élet. Múlt héten ugyanezt történt egy hülye gyerekkel. Lakatost kellett hívni. A faszt, egy perc alatt kinyitom. Bazd meg. A kurva életben. Két ekkora barom idióta tapló állatot. Mit mondtál rám meg az öcsémre? Na hozzatok el innen kifelé! Ne! Te valamit mondtál rám meg az öcsémre. Húzzatok! Szeretném, újra mondanád! Mi folyik itt? Bodri, kik ezek? Hát te meg mi a fasz keresel itt, te magad?